A műsor támogatója a Mentos Rainbow, a színes egyéniségek felfedezője. A verseny lassan véget ér. Több száz videót töltöttek föl. Egy közülünk győzni fog. Nem csinálsz szívemig. Szivárványban az a csodálatos, hogy akkor alkot egy egészet, hogyha minden szín megjelenik benne. Olyan, mint az emberek. Különböző színű, de mégis igazából összetartoznak. Sokféle színt látunk egymás mellett, és ez a sokféle szín megfér egymás mellett, és ezek együtt adják azt a fantasztikus látványt, ami maga a szivárvány. Ágoston Ferenc vagyok. Az animációim viccesek, vagy nem? Az alapkoncepció az volt, hogy a szivárvány működése az nem biztos, hogy annyira prózaian egyszerű, ahogy megfogalmazza ezt a lexikon, hanem egy angyal működteti. Az angyal bekapcsolja a szivárványt, azonban meghibásodik, hiszen az angyalok élete sem könnyű, bármikor előfordulhat náluk is, műszaki hiba, és eztán meg kell oldani ezt a problémát, sikerül. És végül látjuk, ahogy elégedetten lóbálja a lábát, hiszen az angyal is csak ember, vagy nem? Orkó. Márti. Két különálló egység. Ezen kinyomod be valamit? A film ötlete tulajdonképpen az volt, hogy különböző stílusú és korú embereket összerakjunk, és ők egy nagy szivárványt felfestenek egy fehér falra. A forgatás nagyon vicces volt. Lefettük a falat fehér papírral, előre megrajzoltuk a sávokat a színeknek a megfelelően, majd megérkeztek a gyerekek, esetet ragadtak, belenyúltak kézzel, letérdeltek, belehempereztek. Nem volt egy könnyű menet, de végül is sikerült 24 óra alatt lerendezni a 3 perces filmet. Egyenlőség. Szabó Gergő vagyok. Spontán filmes. Rengeteg filmelőzetest néztem, és akkor jött az ötlet, hogy megpróbálok egy ilyen hollywoodi stílusban leforgatott szivárvány filmet. Nélküled nem megyek el! Elképzeltem egy világot, ahol a színek teljesen eltűntek, és létezik egy bizonyos kristály, amiből egy hatalmas szivárvány tör az ég felé, aminek a segítségével újra szint lehet varázsolni az emberek életébe. Nem mi választjuk meg, hogy mikor szólít minket. És a gépek ezt akarják megakadályozni, és akkor egyből neki is álltam. Igaz, hogy az egész kertet felforgattam, de anyám nem is örült neki, mert a ruhát is piszkoltam, egy sor répát kikapáltam a kapálógépre, még nem bocsájtotta meg nekem, amit kikapáltam. Eljött az idő, a zsűri hamarosan lesújt. A műsor támogatója a Mentos Rainbow, a színes egyéniségek felfedezője.